11 környékén volt az, amikor még kivitelezéssel foglalkoztam, és akkor volt az a gondolat részemről, hogy valami olyasmit kellene csinálni, amit akkor is bírok csinálni, hogyha esetleg nem bírok már felmenni a létrára, és nagyon-nagyon vonzott az e-kereskedelem. Előtte ugye világítástechnikával foglalkoztam, így a kettő összekapcsolódott, hogy világítástechnika és e-kereskedelem. Akkoriban ilyen nem igazán volt. Egy-egy shop volt ilyen vegyes termékkörrel a portfóliónkban, tehát hogy autóizzó, de inkább autósok voltak. Lakásvilágítás, egy-kettő shop volt, de mi rettenetesen hittünk benne. Egészen mókás volt, ahogy megvolt a gyártói kapcsolat, már több is, és kinevettek azzal, hogy ebből nem lehet online eladni, tehát autóizzót se lehet online eladni, lámpát se lehet online eladni. Aztán végül is azért az idő bennünket igazolt, hogy működni tud a dolog, és évről évre szép számokkal növekedtünk, és egy pár év múlva már elkezdték hinni azt, hogy valóban el lehet online adni egy világítástechnikai terméket, tehát beszállítók is egyre többen beálltak mögénk a sorba. Mi mindig az innovációban hiszünk, és úgy választunk designert, úgy választunk webshop motort, úgy választunk bármilyen partnert, ahova fel akarunk nőni. És ez a felnővés nem feltétlenül az aktuális méretéből adódik egy cégnek, tehát ha azt látjuk valamiben, hogy hova fog menni, akkor vele akarunk tartani azon az úton. Aztán ugye még Bíró Tomék jöttek el hozzám az első pillanatban, amikor még nem is volt talán éles a Barion, csak elmagyarázták, hogy mi lesz ez, és láttuk benne azt az innovációt, hogy ennek majd a kimenete mennyi minden jó lehet számunkra, és abszolút támogatólag voltunk első pillanattól kezdve, és azóta sem. Én azt gondolom, hogy a mi kapcsolatunkban semmilyen tüske nem volt 15-16 óta az első pillanattól kezdve. Ezt kevesekkel mondhatom el, tehát hogy nagyon hamar képes vagyok dönteni arról, hogy sorry, de itt a vége. Jelenleg is vastagon iparág feletti az online fizetés, tehát nyilván ezért a webshop tehet a legtöbbet, hogy bízzanak benne és kimerjék fizetni a vásárlók az online a terméket. A digitális tárcák kapcsán egyre nagyobb most már a bizalom, leginkább talán a PSD2 óta, hiszen önmagában már egy kártyaadat nem nagy érték, tehát nem tud ellopni tőle senki semmit úgy, hogy te nem hagyod jóvá. Én azt gondolom, hogy napról napra ez egy növekvő szám, saját oldalunkon is lesz, látjuk, de saját környezetünkben, hiszen mi magunk is leginkább már csak így fizetünk. Azt kell mondjam, hogy amikor volt a kártyás fizetéses válság Magyarországon, amikor egy évben többször a legnagyobb szolgáltató lehalt és mindenki lehalt körülötte, akkor itt már bevezettétek ugye a 2 csatornás elfogadást is, ti gond nélkül átléptetek rajta, amikor egy Black Friday-kor állt Magyarország legnagyobb fizetőkapuja, borzasztó károkat okozva, akkor ti ezt gond nélkül átléptétek, és mi akkor éppen ki is volt kapcsolva az a nevezett fizetés, és gond nélkül vittük veletek az online fizetést. Ha valaki webshop indításon gondolkozik, azért azt gondolja át, hogy egy hagyományos bankkal milyen nehéz és milyen körülményes egy kártyás fizetés elindítása, illetve hogy mennyire fogja kötni az adott bankhoz őt, hiszen nekünk is az első években azért volt XY bank a számlavezetőnk, mert hogy csak ő volt az elfogadó. Gyakorlatilag még azt kell tudni a Barionra érkező pénzről, hogy az azonnal ott van a számládon, tehát a Barion számládon, és egy tranzakciós illetékmentesen tudod tovább utalni. És ez egy nagyon fontos, pláne a kis utalásoknál, ahogy a tranzakciós illetéknek van egy minimumja, úgy rengeteg pár száz forintos tételt meg tud spórolni azzal, hogy a vevői visszautalást, vagy éppen nálunk a 300 000 forint alatt kötelező a Barionról utalni, és nem engedjük a nagy bankunkból utalni kifelé ezt az összeget a 300 alattit. Ha összegezni akarnám a Barionnal való kapcsolatunkat, én azt gondolom, hogy leginkább az Unaszhoz hasonlítanám, tehát hogy én az elmúlt 10 évben legalább 3-4-szer változtattam telephelyet, cégnevet, változtattam könyvelőt, változtattam sok bankkártyaszolgáltatót, futárszolgálatot, de soha fel nem merült. Ahogy az Unasznál sem, így nálatok sem, a Barionnál soha fel nem merült, hogy esetleg kellene egy alternatíva, mert ezzel valami gond van. És azért nagyon-nagyon hálás vagyok a Barionnak, hogy egy olyan partner kapcsolatot tud velünk ápolni, hogy problémamentes.